2, 1, és ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok kedves barátaim! Én Jani vagyok, és Szamaja Games köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 11. részénél. Poroszországgal, vagyis most már az Észak-Német szövetséggel, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Az előző részben nem az, hogy csúnyán, de sajnos egy kiegyenlített előviszonyban nem tudtuk Franciaországtól elvenni azokat a területeket, amik a német-római császárság megalapításához kellenek, és most jelenleg a gazdaságnak a stabilizálásán tevékenykedünk, szóval ezzel fogjuk folytatni a mai élőadást. Hello, sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán, szervusz Szili, szia Tibor, szia! Hajrá, hajrá, köszi szépen, szia! Jó, ki fog majd kerülni majd a rész, Tibor, ez konkrétan neked szól. Az előző részben elmagyaráztam jó pár dolgot, pláne azt is, amit kérdeztél tőlem az egyik TikTokos kis promó videóm alatt, hogy működnek a dolgok. Szóval azt az előző részben nagyjából részletesen elmagyaráztam, majd ajánlom figyelmetbe mindenféleképpen. Valószínűleg az már csak a jövő héten fog majd amúgy kikerülni, de elég sok mindent elmagyaráztam. Jó, az a poroszországi 9. rész. Ja, hogy akkor közben te itt voltál, csak nem láttalak. Andrew, szia, és köszönöm. Ó, te jó ég, már megint itt küldöd nekem a mindent is. Ó, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Felsorolni nem tudom, hogy miket küldtél. Papájász, szia. TA3, K1NG, szia. Üdv itt a Maja Games csatornán. Van még itt valaki, aki nekem köszöntem? Sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. jó van, Andrew, jó beköszöntél. Nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled tényleg. Köszönöm az ajándékokat. Ja, értem. Jó, akkor viszont Tibor hallottad akkor valamennyire a magyarázásomat, vagy nem tudom, akármit. Közben folytatjuk a játékot. Köszönöm szépen a lájkokat is. Nagyon szépen köszönöm tényleg az ajándékokat, a lájkot, a mindent, az, hogy itt vagytok. Azt köszönöm a legjobban, hogy itt vagytok. Na végre megvan a sorkötelezettséghez való technológia. Mi van a ruszkikkal? Megint ütik Kínát. Ugye nem akartok engem behívni? Kedves ruszkik. Bár mondjuk behívhattok, tehát most mindegy igazából. Jó, ami azt jelenti, hogy akkor törvényben természetesen ezt nem fogom tudni bevezetni, mert ugye ők nem elég erősek, nincsenek hatalmon. Kár érte. Na lássuk akkor, hogy milyen technológiával tudnánk tovább menni hadügyileg. Akkor menjünk a modernizált hajókkal. Jó, bárkinek bármi kérdése, óhajja sóhaja van, kérlek tegyétek fel nekem cseten. Köszönöm szépen. Szerbusz Márkusz, szerbusz Ész, sziasztok! Ja, értelek. Akkor ezek szerint valami gyárban melózol. Lézergép. Érdekes egy munkád lehet. Tibid nagy 956, szia, üdv itt a Maja Games-en. Victoria 3 játék. A Paradox gyártásától. Hearts of Iron 4, Crusader Kings 3, European Universalis sorozat. Ha bármelyiket ismered, ugyanaz a gyártó. Jó, újonnan jövőknek mondom, hogyha tetszik, amit láttok, szeretitek ezeket a játékokat, magát a stratégia feelinget, kérlek kövessetek, beiratkozzatok fel a YouTube csatornámra, 2 teljes sorozat YouTube-on már kint van, bárki nem maradt az élőadásokról, YouTube-on majd visszanézhető. Discord linkem is kint van, frissebb infók, akár játszópajtásra találhattok, szóval arra is érdemes lehet csatlakozni, már hogyha szeretnétek és szeretitek az én bár hangomat. Nagyon szépen köszönöm, ha ezt megteszitek. Ha ott dobtok egy pár lájkot, megosztjátok az élőadást,
annak is nagyon örülök. Hagy tudja a TikTok, hagy tudja a felhasználói bázis, hogy a majások itt vannak, jelen vannak, és éppen Victoria 3-aznak. Köszi szépen. Na, promó vége. Játszunk tovább. Gerg bátyás, szia újra. Üdv újra itt. Na, a emberi jogokat is kutattuk. Szociális háló mehetne is följebb, és amúgy nem is lenne ártalmas, csak ahhoz meg megint kéne bürokrácia, ahhoz meg megint kéne mondjuk papír, mert ugye papírból hiány van, meg amúgy szerszámból is relatíve hiány van. Tehát papírból 1, 2. Vagy nem is. Más taktikát fogok most követni. Papír. De amondó vagyok, hogy csak a külföldieket mutasd most nekem, légy szíves. Na, még egyszer. Papír. Külföldieket mutasd. A legprofitálóbbat. Vallomba. Puk. Puk. 2. Nagyon jó. A belgákkal amúgy is valahogy kicsit csökkenteni kéne a libertyjüket. Mert nagyon fönn van. Mondjuk adhatnék nekik esetleg valami jogot. Vagy pénzelhetném is őket, ami nekem nincs. A játéknak Victoria 3. Divid nagy 956. Victoria 3. Nukter, szia Gergő, sziasztok. Lehet ez zárt, és természetesen lehet. Ez a politikánál, a gazdasági berendezkedésnél van. Nagyon-nagyon sok nemzet a tradicionalizmussal kezd, de... Ja, nem itt van. Nem szóltam. Az a kereskedelmi politikánál van. Itt van az izoláció. Kína például ezzel kezd az izolációval, tehát hogy elzárkózol, és teljes mértékben csak a saját piacodra fókuszálsz. Nem igazán van külkereskedelem, viszont cserébe ugye itt mutatja is, hogy 25%-kal nagyobb az adókapacitásod otthon az országban, viszont a technológiai terjedés is 15%-kal csökken. De lehet, igen. Lehet olyat is. Hát háborúzgattam egy pöppet, elég sokat. Francia, spanyol, amerikai 3-as próbáltam megverni, fegyverszünet lett a vége, nem bírtam Elzász-Lotaringiánál áttörni, és ráadásul partra szálltak nekem itt az amcsik, és itt Hollandián át itt betörtek itt félig meddig, azt még megfogtam. Szóval ajánlom figyelmetbe majd a sorozatot mindenféleképpen, vagy akár a YouTube-omat is, ahol már másik 2 végigjátszás is fönt van. Jó, újonnan érkezőknek, bárki, akinek tetszik, szereti ezeket, kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra. Nagyon szépen köszönöm. És most amúgy igen, a gazdaságot próbálom megfogni. Szerbusz Máté Csukás, szia! Kínának tökéletes is, Siri. És azért mondom, hogy azzal is kezdenek. De amúgy lehet, hogy még mindig izolációban vannak, ha megnézzük. Így van. Ők egy Canton Systemben vannak. A Kínának egy kicsit más, tehát Kínának is más fókusza van. Tehát egy kicsit másabb izolációs forma, de ugyanúgy elzárkózás politikájába vannak. Várjál, Máté, mert a fordító ezt elfordította nekem. Ja, hogy mit játszok? Victoria 3 játék a Paradox gyártásától. Andrew, még egyszer nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Közben nézem, hogy kik vannak itt, hol vannak itt, kinek nem köszöntem még esetleg. Jó, muszáj vagyok építkezni egyszerűen. Jó, ezt a 2-t ezt fölhúzzuk. És akkor jöhet is a piacomra. Au! Na, mit akarnak a spanyolok? Én kapok mínusz 10% influence-t 5 évre, viszont a spanyolok kapnak egy mínusz 25%-os presztist. Bim! Hadd szóljon!
Na hát erre kíváncsi leszek, hogy így a spanyolokkal mizu van. Ők Great Powerek voltak, vagy azok. És még így se. Mennek lejjebb Majorba. Osztrákok miért? Ne bizéljetek már. És így bóckodtok velem, hogy javítjátok itt a... hogy romboljátok velem a kapcsolatot. Nézzenek oda. Obligation, Siam. Használjuk föl. Vagy... nem tudom miért van Obligation-öm Siamra. Hol van Siam? Itt. Akkor tudod mit? Mi lenne? Siam amúgy... vagy gyenge, mint a harmat. Hát akkor használjuk fel az Obligation csak arra, hogy nem ért ne. Vagy kiépíthetnék itt egy power blokkot. És ezt itt még nem engeded meg. Jó, akkor csak simán felhasználjuk. Tessék. Javítottuk a kapcsolatot Siammal. Nem tudom miért volt, de tök jó. Na és akkor így. Itt se engedi meg. Jó van. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Nukter, igen. Igen, lényegében igen, az izoláció az azért jó, hogyha igazából mindened elérhető, ami a játékban kell, akkor úgy érdemes lehet úgy játszani. Máté, mi a lényege a játék? Mi a lényege a játéknak? Igazából építs ki egy gazdaságot, iparosodj, ugye az 19. században járunk, amikor Kossuthték is a vasúthálózatot és társait Magyarországon elkezdik kiépíteni. Itt jelennek meg az első vasútgyárak, az első elektromos áram hálózatok, szóval iparosodni kell, és hogyha úgy van, akkor bohóckodni a térképen, amit te kijelölsz magadnak célként. Természetesen lehet achievementekre is a játékban menni, egy gazdasági hegemóniára, katonai hegemónia és társai, tehát több opció is van, de igazából tényleg egy nemzettel 600 féleképpen lehet játszani, egy kijátszhatatlan játék. Matex, szia, Victoria 3 játék, szia. Igen, ha minden igaz, Horthy igen, akkor született. Igen, 1868, ha minden igaz. Na, lássuk, csak 5/5, vagy beleszólok, nem szólok semmibe bele. Elvileg ezzel a lehetőséggel, hogy most nem szólok bele a választások tisztaságába, a legközelebbiben már büntetés nélkül szólhatok majd bele. Jó, jelenleg a választás úgy áll, hogy úgy fent a konzervatív párt. Ugye én nagyon próbálom a földbirtokosokat és a vallásosokat hatalmon tartani, tehát pont ellene megyek a játéknak amúgy. Szóval... Napóleon, szia! Őt vitt a Maja Games csatornán. Harcolni lehet? Hogy ne lehetne? Alapvető frontvonalak vannak, nem tudom, ismered a European Universalis sorozatot? Vagy a Hearts of Iron sorozatot, Máté? Valamelyikkel játszottál? Crusader Kings-el mondjuk? Nem. Akkor maga a Paradox játékokat nem ismered. Jó, nem egy ilyen ekte stratégiai játék, mint az Age of Empires, vagy a Cossacks, vagy a Stronghold. Stronghold? Jól mondom? Stronghold Crusader. Igen, jól emlékszem. Vagy egy Red Alert. Tehát ezek nem ilyen, hogy a térképen ott vannak a kis katonák, összehúzod őket, és akkor megyünk és csapkodunk, ugye, mint a régi Age of-okba, hanem itt azért inkább statisztikai szimulált dolgok vannak. Annyi, hogy a hajók azok most hát ténylegesen kaptak életerőt, HP-t, mindent, tehát a hajók azok tök jól meg vannak amúgy csinálva, tehát mit tudom én most szeretnék ezt a hajómat, mutasd meg a hajómat, na, itt a hajóm, szóval de ők ténylegesen mozognak is a térképen, ellátmánya mindennel rendelkeznek. És ezt pont az új frissítésben pont ezt alakították át a játékba. Napóleon Victoria 3. A játéknak a neve. Na lássuk, biztos, hogy nem pénzelek senkit. Akkor veszítsetek momentumot. De hogy nem pénzelek senkit, az Hódzier. Mert nincs.
pénzem, nekem sem. Jó, bürokráciát javítanunk kell mindenféleképpen, mert rosszul állunk vele. Hol a legolcsóbb? LB-be. Puk. Puk. Mit tudom én. Puk. Sőt. Puk. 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 Úgy legyen egy pár darab. 2 papírüzemet felépítettem hozzájuk, még mindig nem akar lejjebb mozdulni. Valaki támogatja a függetlenségét? Nem. 2 papírüzem elvileg beindul, de gazdaságra még mindig nem tudok rá hatást gyakorolni. Belgiumra. Progress párt. Akkor kapjatok most ti egy nagyobb mozdulatot. De a konzervatív párt az még mindig erős. Szóval azzal nincs gond. Hát figyelj, hogy milyen esetben kell. Szervusz Bendegúz, szia! Meg az újonnan jövőknek is, sziasztok! Üdv itt a Maja Games csatornán. Támadni? Hát figyelj, attól függ, hogy mi a cél. Én most a német-római császárságot, a régi, eredeti német-római császárságot szeretném létrehozni. Ez az egyik fő kampánycél. A másik fő kampánycél meg az, hogy lehetőleg utána behúzni mindenkit is a világon. Tehát ténylegesen le szeretném uralni a játék térképét. No. Jó, ezek kész vannak. Jó lenne, hogyha ez visszaketyegne fölfele, sürgősen. Mert nem szeretek adót pazarolni. Közben egy event. Ó! A Red Scale. Hát akkor kapjatok 30%-ot. Köszönöm szépen. És a választások úgy néznek ki, hogy a konzervatív párt az úgy néz ki, hogy 65%-ban fogja nyerni, a progress párt nem tud erősödni igazán. Jó. Visszább ketyeget most már és így papírból megint csak hiányom van, roppantul örülök. Egyszerűen nem bírom ledolgozni a dolgot. Szóval... Na, hol lenne a legkifizetődőbb? Württemberg, Wallon, Ausztria. Ausztriába 1, 2, 3, 4, 5. Ha minden igaz, 5-tel még elbírok. Nem, 4-jel csak. Muszáj vagyok építkezni, mert befolyás kell Ausztriára is növelnem mindenféleképpen. Hoppá, itt valaki el fog menni. Hogyha én ezt választom, és a konzervatív párt kap egy 10% bónuszt, és akkor jön egy új emberke. Jó, jöjjön egy új emberke. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Igen, Ausztria már az. Ausztria teljes mértékben elveszítette befolyását a játékba. Létjogosultsága a vazalusoknak nagyon nagy. Például, csak hogy egy példát mondjak, ugye a britek ekkoriban azért a legerősebbek, világhatalom az első számok, mert ugye egész India az övéké, ami most éppen amúgy széthullik, megy az indiai nagy lázadás és forrongás. De ugye Indiában rettentően sok munkanélküli van, tehát rengeteg humán erőforrás van arra, hogy gyárakat mindent építsél. És ugye ezáltal befolyásolták Indiát, úgyhogy maguk alatt tartották őket, mint vazallus államot. És ugye, mikor vazallus államod van, a piacod ugyanaz. Tehát a brit piac, az ugyanúgy az indiai piac is ugyanaz. Tehát amit itt megtermesz, azt a britek nyugodtan hazavihetik. Tehát ugye ezen mechanika alapján bármit igazából tudsz csinálni. A poroszokkal vagyok, nem a magyarokkal. Poroszországgal vagyok. A magyarok kikaptak egy háborúba, és Szerbia megalapult délvidékkel.
Probably Zombie, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Na, épüljenek azok az osztrák papíripar üzemek, de valami olcsóbbakat kéne csinálnom valószínűleg. Na, megvan a 3-as szintű hajózási technológia, amikor most már komolyabb hajókat is tudok építeni, és megtörtént az 1868-as választások, a konzervatív párt nyert, de most már előfordulhat, hogy egy kicsikét átalakítjuk a dolgokat, és innentől kezdve ők lesznek benn most már. És hogy miért fogom ezt csinálni? Na lássuk milyen technológia. Természetesen megint csak hajózás. Ami nem feltétlen rossz, csak én nem szeretnék folyamatosan a hajókkal haladni, szóval... Hát bár pedig lehet, hogy jó lenne. Na jó, nézzünk egy gyártási technológiát. Rubber, jó, azt legyen meg gyorsan. Ez tök jó. És hogy miért fogom ezt csinálni? Mert szeretnék erre átállni. A Leicester-re. Tehát a gazdasági berendezkedését, a gazdasági motorját fogom megváltoztatni magának a játéknak. A játék neve Victoria 3. Nem Magyarországgal vagyok, Poroszországgal vagyok, vagyis az Észak-Német Szövetséggel. Itt van a zászlóm is. Ha lesz papír, utána mi jön? Papír kell a egyetemeknek, tehát a technológiai kutatáshoz és a bürokratikus épületeknek. És most azt próbálom, annak az árát próbálom lejjebb nyomni a piacomon, hogy olcsóbb legyen nekem a tehát az államház fenntartás. TK3-mal játszottam? Igen, játszottam már. Igen, nagyon is szeretem amúgy, de most már azzal is már nagyon régóta nem játszottam. Most jelenleg Victoria 3-ra vagyok ráfókuszálva az elmúlt 3 hónapban, tehát nem játszottam már vele rég, de nagyon szeretem, az is egy nagyon jó játék. A mechanikája hasonló, ehhez csak ott dinasztiákat és egyúttal majd ugye országokat vezetsz, itt meg konkrétan országokat vezetsz, más a gazdasági motorja a játéknak. Na. Akkor átállunk erre. Mindenféleképpen. És akkor itt el is kezdünk beszélgetni itt a többiekkel, hogy mi lenne, hogyha. És akkor beszélgessünk velük. Te mit szeretnél? Standard of Living-et 17-re fölvinni 10 éven belül. Aha, persze, hogy ne. Very low van, 4 évig. Hogy ne? Republikát semmit nem fog beállítani, szóval sorry, veled nem egyezkedek. Beszélgessünk mással. Armed Force. Egy koncesszióra jutunk, nagyon jó. Én ezt nagyon szeretném, hogyha bevezetnétek. Jó. Koncesszióra jutok veletek, és akkor tudjátok mi? Veletek meg... Hát... Veletek nem beszélgetek. Na, 25 a 10-hez. Jó, valamire jó lesz. Hogy melyik párt van hatalmon? Az befolyásolja, hogy milyen törvényeket tudsz elmozdítani, melyik irányba. Ezekkel is sakkozni kell, mert hogyha valamennyire, tehát attól függ, hogy mit szeretnél. Tehát én most mindenféleképpen királyság, én royalistát játszok most ebbe a végigjátszásba, én nem szeretnék látni itt rendes parlamentet, meg köztársaságot, meg semmi ilyesmit, viszont ugye a játék motorja, mechanikája miatt meg muszáj vagy sakkozni az adott politikai csoportosulásokkal itt a játékban, hogy legyen támogatottsága az adott törvények elmozdítására, amire te fókuszálsz, amit te szeretnél.
Ezért van érdemi lényege, és emellett van olyan lényege, hogy attól függ, hogy melyik politikai csoportosulást milyen ember vezeti. Tehát az értelmiséget most jelenleg egy liberális ideológiai emberke vezeti, ami, hogyha ide rámész, akkor látja, hogy mivel ő vezeti, ezért ez a politikai csoport ezeket a törvényeket támogatja, ezeket nem szereti. És ugyanezeket végig tudod nézni a többinél is, tehát én például itt neki egy moderétem van, tehát ő igazából mehet erre is, mehet arra is, nincs így külön. De például az egyházam, az evangélikus egyházam, az egy etnonacionalistát mond, tehát ő igazából még a németeknek németékét is megszűrné, és migrációs kontrollt vezetnének be. Tehát, hogy, és így ezen kettőssége befolyásolja azt, hogy milyen törvényeket merre tudsz elmozdítani. Rom Total War-ra? Természetesen. Medieval Total War-ral is játszottam, magyarokkal sokat játszottam régen, az már röpke 5 éve volt legalább. Szeretném majd, igen, ők is célpontok. Ők is célpontok. Na, bünti pontom lejjebb ment végre. 25 alatt vagyunk. Végre valahára. És hatalmas adósságba. És ezt már nem igazán tudom fokozni. Ajjaj. Kell nekünk ez a törvény. Mindenki célpont. Work Conquest a cél. Tehát 1936-ra a térképnek alsó hangon a kétharmadát szeretném az én színembe látni. Ez most egy ilyen végigjátszás. Hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Minden újonnan jövőnek mondom, hogy ha tetszik, amit látok, szeretitek a stratégiai játékokat, akkor kérlek kövessetek be, iratkozzatok föl a YouTube csatornámra, a YouTube-on ki van a Discord linkem is, frissebb infók, akár játszópajtásokra is lehetek, nem csak Victoria 3-ba, tehát azért azt tegyük hozzá, tehát szoktam látni EU4-re, HOI-ra igényeket, szóval van lehetőség akár játszópajtásra is szert tenni. Jó, ha meg dobtok pár lájkot, megosztjátok az élőadást, azt is nagyon szépen köszönöm. Köszi, mindent köszi. A bünti pont az az általános megítélésed, az Infamy, ez volt a Napóleonnak a kérdése. Az általános megítélés, az egyik lényeg az, hogy 100 fölé nem szabad menni. Ha 100 fölé mész, akkor eléred azt, mint a második világháború Németországban, hogy a világ rád tekint, és mindenki is adat üzen neked, mert egy megbízhatatlan államnak tart téged a játékban a játék. Menj Piklós, szia újra! CNL 333, neked is pool, hello, szia! Üdv mindenkinek, itt a Vajages csatornán. Hallottam róla, de magát a játékot nem ismerem, CNL 333. Nekem milyen mechanikával kéne tovább mennem? Szerintem most már érdemes lenne ez. Jó, és ez mi kell? Most lesz egy szfer. Jó, oké. Adózási törvényt azt lehet, hogy megmódosítani fogjuk. Egy kicsit visszavagdossuk itt a dolgokat. Jó, a rubber megvan. És akkor termelés szempontjából nekünk most lehet, hogy a termelésre kéne rákat. Construction szektor 35 hónap. Society-ba. Ó, feminizmus terjed elég rendesen. Kamera. Ugye a malária elleni. Az 10 év. Ennyi lehetőségem van még gumihoz, vagy bármihez jutni. Még van. 10 év, akkor az 78-ra lenne meg. Nem. Nem, azt még nem. De ez viszont jól jönne. De ahhoz akkor előbb a feminizmusra rá kéne kattani, akkor kattanjunk rá a feminizmusra. Már bábállamon, Ausztria. Már rommá vertem őket. Már bábállamon. Ádám, veled Mizu. Barátságos vagy, örvendek. Belgium. Nehogy már megmozduljál lefele. Én foglak verni, Belgium. Azt biztos, hogy nem adom meg neked.
Se. Nem hallgattok rám, megtámadlak megint titeket. Ez most már, igen, elindulhatna szépen lefele. Melyik korba vagyok? Az a 19. század. 1868-ban járok jelenleg a játékba. Kovács 17. Szia! Nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottad az élőadást. Köszi szépen. Rendes tőled. Hallottam már róla, többen is ajánlották az Age of History, de nem játszottam még vele. Na, a franciák bohóckodnak. Na, kedves franciák, veletek milyen bulitok van? Trúzom van velük. Akkor nem fog tudni belé... Vagy elvileg, de... Tehát te... Na, ezt kipróbáljuk lehet. Ezt kipróbáljuk lehet, mert oké, hogy trúzba vagyok velük, de ahogy a spanyolok be tudtak lépni a franciákhoz, és ugye jöttek az amcsik is, hogy nehogy már én nekem itt a birodalmi törekvéseim azok úgy összejöjjenek, akkor elvileg én is be tudok lépni hozzájuk. Osztrákok ketyegtek lefele? De ahogy ketyegtek, miért ketyegnétek? Hogy a pék fülébe nem ketyegtek lefele? Hihetetlen. Na, van egy... Na, meghalt az uralkodó. Megbizony. És nem megy tovább a törvény, mert a legitimáció az lent van. Jó. Akkor. Visszavesszünk, és ezt is visszavesszük. Köszönöm szépen, mert ezt amúgy elfelejtettem, hogy ki van rakva. És akkor 1,6, 4,1, 7,6. Oké, akkor ezt egy kicsit itt újra gondoljuk, hogy mit adóztatunk meg és mit nem. Úgy. Na, kezdjük akkor előre. Husi. Biom. Szerviz. Ópium. Az életszínvonalba valószínűleg bele fog szólni. És bele is szól. De így legalább Napóleon Totár volt? Azt lehet, hogy pont nem. Miklós. Hallottam róla, én az ével játszottam, mondom, a Medieval Total War-ral, meg a rendes sima Total War-ral játszottam régen sokat. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Ó, valakitől kaptam még ajándékot is. Ja, hát persze Andrew benézett. Nagyon-nagyon szépen köszönöm még egyszer az ajándékokat. Hopp, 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 hopp. A spanyolok összerúgták a port a franciákkal. Az nekünk egy nagyon jó dolog. Az nekünk nagyon jó dolog. Figyelj csak. Én Vorgolba... Tahiti vagy Olyó. Olyó a tiéd, franciák. Olyó a tiéd. Nézzenek oda. Az egy afrikai terjeszkedésre amúgy nem feltétlen lenne rossz dolog. De akkor már... pedig ez milyen jó lehetőség. De a gazdaságom, de hogyha én megmerem támadni a franciákat, tudja, hogy összedől a gazdaságom. Ez így nem fog működni szerintem. Túl nagy az adósság. Pedig mekkora lehetőség az, hogy a spanyolok összerúgták a port velük.
Még 2 év a franciákkal a béke. Minimum. Diplomácia föl, itt lejjebb mentek, és itt van a trusz. 1870, bocsánat, 19 hónap. 19 hónap alatt elindul ez a háború. Vagy elindul a háború, elkezdik itt üti egymást, én meg innen északról betámadom őket. Addig meg még a gazdaságot szépítem egy kicsit. Az se butaság mondjuk. Csak akkor az a baj, az a bajom, hogy akkor Amerika megint jön, és most Amerikát meg megint nem akarom itt tartani. Bár mondjuk akkor meg amúgy is 2 frontos háborúja van a franciáknak. Ami meg amúgy nekünk előnyös, mert azért 194 000 plusz 170 000, tehát 370 000 embert tud mozgósítani, míg én nekem állandóban 380 000, és én a 380 000-et tudom innen ráereszteni Párizs felé, és ha megvan a főváros, akkor onnantól kezdve ketyegnek a vorgólok is. Na, egyelőre pofozgassuk. Nem. Nem, sajnos nem. Mert járjunk csak de, hogyha a francia... Igen, de, bocsánat, de. Tehát, hogyha a franciákat kiütném a buliból, és megadnák azt, amit követelek, akkor marad, és nincs követelésem mondjuk Amerika felé, már pedig nem lesz, jelenleg nem lesz. Nem hajóval tervezek oda menni, de ők is célpont a játék végére valószínűleg. Hanem, akkor megvan, akkor utána már ők veszik át valószínűleg ugye a háborúnak a vezetését, és akkor már külön már tudok velük békét kötni. Szerbusz Nimi újra! Szia, üdv újra itt a Majages csatornán. Sziasztok! És mindenki másnak is. Vilmosnak, Zuggancsnak, Tokár Gergőnek, T. Balázskának, Pulnak, Ditri 12 Kunula Gigsnek is. Azt még talán még jól is mondtam ki. Sziasztok! Üdv itt a Majages csatornán. Pedig ez akkor is egy nagyon nagy lehetőség amúgy. De az, hogy nem csökken az osztrákoknak... Oj, de nem szeretem én ezt. Na jó, akkor próbáljuk meg másképp. Próbáljuk meg másképp. Ausztriában lenne, nem, mert egyáltalán nincsenek feltöltve az emberek, szóval igazából oda nincs igény. Dánokhoz nem kell, csehekhez nem kell építenem. Itt meg teljesen nulla az igény. Lendersbe még töltődik. Itt akár még lehet igény. Vallomba. Vallomba viszont amúgy egész korrekt a dolog. Szóval akkor odaépítünk. Mondjuk 4-et. Próbálok befolyást szerezni rendesen mi az már a hűbéreseimnek, a papeteimmen keresztül. Mennyi az idő? Jó van, még van 20 percem. Aztán vége lesz az adásnak. Sajnos, és a hétre is, mert a héten több időm már nem lesz sajnos időm streamelni, munka, család, szóval. És móka kacadogás. Na, hova rakjunk még? Magyarokhoz nem akarok rakni, nem érdekelnek. Olyan helyre akarok rakni, ahol van rá igény. Tessék, osztrákok. Tessék. Azt a mindenségit szigek. Szervusz, szia újra. Mindjárt dur egy játékkontroller, meg a szívlány, meg a nem tudom. Köszi. Szia. Rendesen beköszöntél. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon köszönöm. Az utolsó 20 percre ideérték, képzeld el. Mert sajnos ma már többet nem leszek. Meg a héten se. De nagyon köszi. Rendes tőled tényleg. Gondoltam, hogy melózni mész. Gondoltam. Köszi szépen, hogy benéztél. Hol van valamire igény? Napóleon kérdezi. Például itt a piacom. Ez a teljes piac. Itt rászűrök arra, hogy mennyiből van sokan.
akkor plusz, mennyiből van mínusz. Itt a mínusz. És hogy mennyivel drágább a világpiachoz képest. És akkor ezeket próbálom szépen építgetni, szépíteni, és akkor, hogyha lejjebb megy, már nem pluszos, hanem még olcsóbb, és akkor annál jobb a gazdaságnak. Hogyha építek, akkor meg pedig mondjuk mit tudom én, itt van a vasút, mondjuk megnézem csak a sajátomat, ugye azt mondja, itt rászűrök, hogy mondjuk Brandenburgba, hogyha építek vasút, akkor valószínűleg 0,34 pénzt kaphatnék, ami ide hozzátevődik, hogy ennyi lenne a profit bevétele, és ugye meg is írja, hogy azért, mert a szén ennyibe kerül, ennyibe fog kerülni, és az engine meg ennyibe fog kerülni, és ezért marad ennyi a profit rajta. És ez mindenre igaz. Összesféle mindenre igaz. Tili, nagyon köszönöm, a fantasztikus vagy. Köszi szépen. Most nézem, hogy te is közbe küldtél nekem egy ajcsit. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled. Nem tudom, hogy itt vagy-e még. László Potyák, szia, üdv neked is. Eszedem, újra szia. Nem tudom, hogy itt vagy-e még. Szili, nagyon köszönöm neked. Itt vagy, jó van. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nagyon rendes tőled, nagyon szépen köszönöm. Bárki, aki 5 forintot is szán rám, érzem a súlyát annak. Nem kötelező, nem várom el. Nem mondom, hogy nem jön jól, kinek nem jön jól a pluszpénz. De nem ezért csinálom alapesetben. De nagyon szépen köszönöm, hogyha ezzel is támogattok engem. És a csatornámat. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na, megjött az első törvénykezési bohóckodás, hát nagyon nem jött össze a dolog. Szóval erről még jobban vitatkoznunk kell, sajnos. Jó, fölépítettem a kereskedőbigyókat. Miért mozdulna? Miért mozdulna? Hollandok? Menjetek már lejjebb. Hát nem fogom tudni összehozni azt, amit akarok. Egyszerűen. Egyszerűen nem megy. Egyszerűen nem megy. Mindegy, szépen azért dolgozgatunk le. Ja, közben ugye nem szálltunk be a háborúba. Mondjuk úgy voltam vele, hogy azt úgy kihagyhatjuk. Viszont a franciákat akkor is meg kéne ütni. Így, hogy most háborúznak a spanyolokkal, meg kéne ütni. Meddig van nekünk békénk a franciákkal? 70-ig. 15 hónap. Hát 15 hónapot szerintem a spanyolok nem fognak kibírni. Tök esélytelen számukra, hogy látom a dolgot. Viszont a spanyolok is visszaverik őket. Érdekes egy dolog ez. Figyelj már, beszélgessünk már, kedves Marokkó. Valami érdekes dologról. Ahogy látom, nem igazán tudunk beszélgetni. Akkor... Azt te ki vagy? Meghívlak a blogba. Jó. Na lássuk, ki nem protektorátusom. Szerintem csak ők. Váltok szerintem a blokkom. Most ezen kezdtem el gondolkodni. Mert egyszerűen nem bírok a liberty-jükkel. Ezzel a forrongással nem bírok. Még jó, hogy meghívtam most azt az előző valakit. Lehet, hogy váltanom kéne birodalomra. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games csatornán. Szervusz Csaba, most látom, hogy kérdeztél, játszottam már a Hearts of Iron 4-jel, igen. Játszottam régebben, de játszottam. A Bosporus DLC-vel játszottam utoljára. Ami nem most volt. Hanem vagy 5 DLC-vel ezelőtt. Na most elgondolkodtam. Rúgjam fel az egészet. Befolyásom van.
Magyarok felé, e felé is. Ugye itt ez nem működik. És ugye őt vagy kit hívtam be. Ó, már Lombardia is a Powerblock-komba van. Aha. Szia Tibor, szia. Kitartást. A két kis német állam miatt nem kell nekem ezt fenntartani. Jó. És létrehozunk egy újat akkor. De birodalmit fogunk létrehozni. Miért fogok létrehozni birodalmit? Azért, mert a de héten akartam mondani, a vazalusoknak a szabadságvágyát kezdi nagyon keményen letörni. És akkor lássuk csak, mi legyen a név. Na, én is már megyek a gyereké. Én is akkor vízek. Kitartást. Na lássuk. Hát akkor legyen. North Germany. Alá. Jól írom, skacok? Én úgy tudom, hogy jól írom. Hogy? Ó, van, létrehozom. Hogy? Köszönöm szépen. Át is váltott. Jó, van, kilépett. Van ilyen. Hát, van ilyen. Na, mennyi lesz a kohézióm? 0,1. Jó, akkor viszont újra kötjük itt a dolgokat. Power block embazikat. Mert ugye így most a power blokkunk az így néz ki. Nem rossz. Ugye itt Tidor benne van. Ja, hát én köszönöm, hogy bekövették, kérlek. Kérlek, Miklós, én köszönöm. Örülök, hogy érdekel téged ez a téma. Meg érdeklődsz a stratégiai játékok iránt. És így emiatt ugye -28-ba vagyok. Lehet, hogy egy csúnya rossz váltás volt. De itt még ezt meg tudom toldani. Ezt még meg tudom toldani. Igen. Jociriál 69. Igen, az Észak-Német Szövetséggel vagyok még jelenleg. Még egyelőre úgy hívnak minket. Őt vitt a Maja Games-en. Elvileg. Gyakorlatilag meg nem, mert nincs kész. Mert még nincs kész, ez lenne a csatorna jelzés, hogyha meg lenne. Ez a fajta. Gottom, szia! Egy kezdő 14 évesnek, hogy tudom-e ajánlani? Hogy ne tudnám. Úgy megmozgatja az agyat, mint az állat a játék. De ezt tényleg komolyan mondom. Jó. Power blokkokat kell csinálni. És ide kell veletek kötnem érdekes dolgokat. Vagy merő egyszerűséggel foglak és elfoglalak titeket a manóba. Papetelem. Württemberg, mit akarsz?
Ja, a függetlenségét garantálom. Hát akkor ezt így visszavontuk. Neked mit csinálok? Garantálom a függetlenséget. Ezt így visszavontam. És akkor bulizzunk egy kicsikét. De még nem tudok bulizni, mert ugye nem tudom megtámadni őket. Jó. Akkor viszont... Ó, Svájc ráadásul védelmi paktumod van. Baden? Neked? Neked nincs semmit. Jó, akkor viszont azt fogom csinálni, hogy Badennel, ővelük elkezdem rontani a kapcsolatot. Úgy. Mint 17. Menjen már pluszba. Adót veszítünk el megint. És nem értem, hogy miért. Pik. Pupak. Pik. Puk. Úgy. Építsünk egy párat. Rixten, szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Nem. Nem feltétlen, még nem is egyesültek igazából. Steam. Várjál, mi van a Steammel? Steamen fent van, természetesen, ráadásul pont most akciós a játék. Csak fordított nekem a TikTok, aztán értelmetlen volt. $134,000. Azért, mert merek építeni egy párat? Ne hülyéskedjetek már itt velem. Nevetséges. Belgium rontja velem a kapcsolatot. Jó, mindegy, átváltottunk birodalmi powerblockra. 3 év, a kohézió meg nem akar fölfele menni. Miért? Azért, mert nagyon magas a libertie a többieknek. És Krakowval meg nem jó a kapcsolatom. Mit keres Krakow nálam? Az osztrákokhoz tartozik. Most ez miért fontos én számomra? Na mindegy. Szia! Üdv újra a Maja Games csatornán. Miklós, Afrikába? Tervezek, de egyelőre a gazdaságomat kéne megfogni, mert nagyon elszaladtam, az a baj. Tehát nagyon durván elszaladtam pénzügyileg, és jelenleg ez nem oké. Ahogy látom, még építenem kell. Hol a legolcsóbb? Elbába. De amúgy miért nem Brandiba? Csak rakjunk még Brandiba 2-t. Úgy. Neymar GR, szia. Victoria 3 játékkal játszom. A magyarok visszavonták, ha nem tudom mit. Legyen így. Ruszkikkal tudok-e még bármit boltolni? Ügyetek már nekem bármit, ruszkik, ami nektek fölösleges. Azzal is növelve az én gazdaságomat. Borocska. Na, tök jó. Akkor kérek szépen borocskát. Úgy. 10%, hogy elfogadod? Hát akkor hanyagoljuk a dolgot. Ezt nem értem, Miklós, hogy mire céloztál, mert nekem szerintem fordító miatt. Most nem tudom, hogy mire célzol, Miklós. Mr. Copy, szia! Victoria 3 játék a Paradox-tól.
Na, az amcsik összerúgták a port a britekkel? Hát, mert hogy a britek beszálltak a spanyolok oldalán. Ja, de itt meg egy külön háború van. És a franciák nem követelnek semmit. A spanyolok követelnek befektetési jogot Olyóra. Az már valami. Mindig adót pazarlunk el, de nem értem, hogy miért. Jó, hát ez a váltás, ez nem volt feltétlen jó ötlet. De hát ha a Leicester majd segít nekünk egy kicsikét. Na, megvan a feminizmus technológiája is. Na lássuk, hogy mi jön be. Kezdjen már ez jönni. Ezt úgy tudnám értékelni. Ha? Szocializmus. Hát az speciál pont nagyon nem szeretném. Azt pont nem szeretném. Hajózás. Production metódba pedig. Meg ez. Nagyon jó. Dinamit. Jó, menjünk katonaival. Hát, ha jön majd valami. Van szövetségem, nagyon szépen köszönöm a lájkokat, az ajándékokat is, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Köszi. Van, Oroszország, egyes egyedű. Senki más. Mindenki is utál engem, mondjuk még a magyarok lehetnének, de az a baj, hogy az védelmi paktumos. Mondjuk Egyiptom is lehetne. De az a baj, hogy pont hogy Egyiptom az most 2,5K. Na, meg 15 000. Tehát, hogy... Igen. Mondjuk arra jó, hogy legyenek, meg elvonják a figyelmet. Amúgy. Csak ugye szövetséget nem tudok még jelenleg kötni pluszba, mert ugye nincs meg hozzá a technológiám, ami a szociális fán, a Multi Alliance. Ezt kéne kikutatni, egy 4-es szintű technológia. Tehát plusz szövetséget jelenleg nem tudok kötni. Így az orosz medvét próbálom folyamatosan magam mellett tartani, mindenféle egyezménnyel, ami csak létezik. Na, megint nem sikerül beszélgetnünk róla? Akkor legalább az ideje legyen gyorsabb, így van. Köszönöm. Jó, akkor vetünk ki még egy adót, mert látom nem bírjuk ezt anyagilag, akkor a kávét megadóztatjuk. Ezt nem tudok mit csinálni. Muszáj vagyok, mert nem bírjuk. Sőt, hagyd szóljon. Ja, nem szólhat úgy, mert akkor nem megy a törvény. Mert ugye leesik a kormányzat legitimitása 25 alá. De szerintem így is le fog mindjárt menni. Így meg emiatt nem fogom tudni megfogni az intézményrendszert. Ja, törökök utálnak engem sajnos. Azok gyűlölnek engem, ővelük is összerúgtam már a port. Szóval egy kicsit el vagyok szigetelődve, az az igazság. Jelenleg. Fából kezd hiány lenni. Na viszont fát azt tudunk építeni gyorsba. Na lássuk, Ausztria. 1, 2, 3, 4. Építsünk oda egy keveset. Na közben egy event. 10% authority. Örvendek. Örvendek. Lassan mennünk kell. Jogos, Tibor, jogos. Jogos. Igen, 16 óra lesz, bizony. Szóval lassan bizony lezárom a streamet. A héten amúgy ez volt az utolsó, ez szinte biztos. Jövő héten meg majd valamikor meg fogok jelenni ugyanúgy, viszont TikTokon eseményben, tehát létrehozott eseményben, akár feliratkozni is lehet magára az eseményre, azzal próbálom jelezni, hogy
hogy mikor leszek legközelebb. Aki meg a Discordhoz csatlakozott, az már valószínűleg előbb is tudni fog róla, mint mielőtt kiraknám TikTokra. Hát a spanyolok azok igazából Amerikával háborúznak, és lezárták a háborújukat, a franciák megszerezték Konstantin tartományát, tehát így ennyi. Tehát nekik most fegyverszünetük van. Ez közben lezáródott. Az a baj, hogy a gazdasággal vagyok elfoglalva, és egyszerűen nem bírom. Nem bírom megfogni. Na, de most az osztrák piacról, akkor hordjátok már be a fát. Jó, kell még bürokratikus épület is. Szóval. Hoppát. Fuk. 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 Úgy, legalább hát. Ezt nem szedjük be ott az adót rendesen. Na, ezt még megvárom szerintem. Szlovén nemzeti ébredés van. Hihetetlen. Egyre nem bírom megfogni. Nagyon durván elszaladt a dolog. Figyelj már, ruszkik. Nem vennétek át az adósságom? Nem sok. 45 misi. Ajánlok nektek mindent. Mit szóltok? Mit szóltak, ruszkik? Ez mekkora mestermű lenne? Amúgy. Ezt össze tudnánk hozni. Így küldök én neked mindent. Mit szólsz? Tessék, küldök ilyet is. Mit tudom én. Küldök tenet, szénből nekem nagyon sok van. 9. Tessék, küldök tenet is. Megpróbáljuk összehozni. Hát ha átvállalja. Na de hölgyek, urak. 16 óra van, és én nekem tényleg dolgom van, mert mennem kell a gyermekért. Szóval ezt legközelebb fogjuk itt mókolni ezzel, hogy hát ha a ruszkikat meg tudjuk győzni, hogy ezt a trilliónyi adósságot átvállalják tőlünk. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, hogy itt voltatok, az ajándékokat, a lájkokat, a megosztást, az, hogy tényleg jelen vagytok, és itt vagytok velem. Ezt köszönöm a legjobban nektek. A héten ez volt az utolsó, ahogy elmondtam, TikTok eseményben létre lesz hozva majd a következő adás, valószínűleg jövő héten valamikor. Nem tudom még, ez a munka rendbeosztásomtól is függ, hogy jövő héten mikor tudok még lenni. Szóval figyeljétek majd, jó? Nagyon-nagyon szépen köszönöm, várok vissza mindenkit majd. Szép délutánt, jó hétvégét kívánok nektek, legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!